Képek kezelése a portálrendszerben és médiakezelő. Ha egy tartalmi elemben szeretnénk elhelyezni képeket, akkor a szerkesztő felületen oda, ahova a képet szeretnénk beszúrni, be kell helyezni a kurzort, és utána meg kell nyomni a kép beillesztése gombot. A böngészésnél feldobja nekünk a médiakezelőt, bárhol is vagyunk a portálrendszeren belül. Én most kiválasztok egy már feltöltött mappát, és azon belül van 2 képem. 2 kattintással kiválasztom az egyik képet, megnézem a tulajdonságait, és be tudom állítani, hogy egy balra rendezett formában jelenjen meg például. Ha megnyomom a beillesztés gombot, akkor figyelmeztetni fog, hogy keresőbarát szempontból, illetve a vakoknak történő könnyebb tartalomfogyasztás szempontjából nem töltöttem ki fontos mezőt, amit úgy hívnak, hogy leírás vagy címke. Kettő közül az egyiket mindenképpen töltsük ki, a leírást azt javaslom. Itt a képen található látványtartalom vagy a funkció az, amit érdemes kitölteni. Ha beillesztettük a képet, és nyomunk egy alkalmazgombot, akkor kint a felületen meg is fog jelenni az általunk kiválasztott kép. A beállításoknak köszönhetően ennek a mérete az a bal vagy jobb igazításnak köszönhetően föl fog venni egy bizonyos méretet. Hozzá kell tennünk ugye, hogy responsív weboldalról van szó, tehát kisebb méretben kisebbként fog látszani. Viszont ennek a képnek a fizikai mérete nagyon-nagyon nagy. Ha megjelenítem a kép adatait, akkor lehet látni, hogy ez egy 3100 pixeles kép. Teljesen fölöslegesen töltöttem le az ügyfél oldalán ezt az óriási képet, ami egyébként nagyban lassítja a megjelenést. Jelen pillanatban ez 800 KB. Ha visszamegyünk a képkezeléshez, és jobb gombbal rákattintunk a képre, akkor látjuk, hogy van lehetőségünk szerkeszteni. Több dolgot tehetünk meg, vághatunk ki a képből egy darabot, átméretezhetjük, tükrözhetjük vagy elforgathatjuk. Mi most átméretezni szeretnénk, mert úgysem használjuk fel olyan rettentő méretben, mint amiben most rendelkezésre áll. Van arra lehetőségünk, hogy arányos átméretezést használjunk, és már csak az a lényeg, hogy beírjunk egy elfogadható méretet ezzel a képpel kapcsolatban, és a rendszer automatikusan át fogja méretezni, annak köszönhetően, hogy betettem a pipát arányosan, tehát nem fogja eltorzítani függőleges vagy vízszintes irányban. A mentésnél 2 dolgot tehetek. Az egyik az, hogy a rendszer automatikusan ad neki egy végződést, hogy ne tegyük tönkre az eredeti képünket, vagy beteszem ezt a pipát, és akkor a kép gyakorlatilag az eredeti képre rá lesz mentve. Az eredeti képre való mentést akkor javaslom, hogyha az a kép még sohasem volt felhasználva, és frissen töltöttük föl. Az újat pedig akkor, hogyha szeretnénk, hogy egy második példány is legyen belőle. Egy tartalomban lévő kép átméretezve 980 pixelnél soha nem kell, hogy nagyobb legyen. Az elfogad gomb megnyomásával születik gyakorlatilag még egy példány belőle. Hogyha listanézetben nézzük, akkor a hosszú nevek sem fognak problémát okozni. Ezt az új feliratos képet hoztuk létre. Ha még szintén nem használtuk ezt a képet, van arra lehetőségünk, hogy átnevezzük. Mert ez egy teljesen feleslegesen hosszú fájlnév. Kereső optimalizálási szempontból jó, hogyha a névben benne van az, hogy mire van használva, és nem egy JPG 126 vagy bármi hasonló nevű képről beszélgetünk, viszont azokat a részeket, ami nem hordoz információt, nyugodtan le lehet törölni. Át is neveztük. Az aktuális könyvtár gomb megnyomásával folyamatosan a legfrissebb tartalmát fogjuk látni a könyvtárnak. Ugye a rendszerben könnyen előfordulhat, hogy valaki más is dolgozik, és közben ő is tölt föl képet. Tehát szerencsés az, hogyha egy módosítás után, vagy feltöltés után az aktuális gomb
megnyomásával olvassuk vissza a mappát. Ha ki szeretnénk cserélni az egyébként nagyon nagy képet, akkor a legegyszerűbb módszer az, hogyha először eltávolítjuk egy Del gomb megnyomásával, aztán pedig újként beillesztjük. Erre azért van szükség, vagy azért jó ez a megoldás, mert hogyha kiválasztom a képet, akkor azokat a tulajdonságait is, amit a rendszer automatikusan feldobott, ki fogja javítani. Most megint bal igazítást fogok neki nyomni. Most kitöltöm a címkemezőt, és beillesztésre került a kép, alkalmazom, és kint a rendszer, bár látványosan nem történt különbség, a képadatok megjelenítésénél mutatja, hogy az előbbi 800 KB helyett most már csak 80 KB-nyi a képünk, és ez a bizonyos 980 pixel szélességtől már nem nagyobb, fölöslegesen nem fogjuk terhelni a kliensek böngészőjét. Ott, ahol egyébként a kép törlésre került a médiakezelőből, a tartalom szerkesztésénél egy ilyen pici ikon fog megjelenni, amire ha rákattintunk, akkor illeszthetünk be egy olyan képet, amit vagy a kollégák töröltek, vagy szeretnénk kicserélni valami másra. Ez akkor történik meg ez a kis ikon, vagy akkor jön létre, amikor magát a képfájlt kitöröljük, de ugye a tartalmakban a hivatkozás még benne van. Nézzük meg a médiakezelőt nem a tartalomkezelő oldaláról, hanem a természetes helyén. Komponensek között elérhető. A mappa szerkezetet listázza, bármikor tudok létrehozni új mappát, a meglévőket át tudnám nevezni. Ha már valamelyik képet használom az adott mappából, akkor nem javaslom az átnevezését, mert a tartalmakban a hivatkozás az a pontos útvonal alapján történik, tehát hogyha megváltozik az útvonal, a kép el fog tűnni az adott tartalomból. Bemegyek a tesztmappámba, ahol az előbb létrehoztam a kisebb méretű képet. Abban az esetben, hogyha több mint 20 kép található a mappámban, akkor vagy a lapozással, ami meg fog jelenni, vagy azzal a gombbal, hogy az utolsó 24 órában létrehozott vagy feltöltött képet mutassa, ki tudom szűrni gyakorlatilag a képeket, és egy másfél évvel ezelőtti kép mellől nem kell keresgetni a mai aktuálisan feltöltött képemet, hanem az utolsó 24 órában óra szerint létrehozott vagy feltöltött képeket fogja mutogatni, könnyebb dolgom van. Ezt a pipát a rendszer munka közben ő emlékszik rá, bementi, tehát ne ijedjünk meg attól, hogy a régi képeinket nem látjuk. Van arra lehetőség, hogyha sok kép van a mappában, tehát 100-200, amit nem tud megjeleníteni, akkor nem egy 100-as listázót nyitok meg, és nagyon sokáig várok arra, hogy letöltsenek a képek, hanem azt mondom neki, hogy listanézet. Ilyenkor a képeket nem töltögeti, csak a neveket, érdemesebb átállítani 100-asra, vagy bármelyik módot is válasszon, a keresés funkció rendelkezésre fog állni, és már csak azokat a képeket fogja mutatni, amiben az adott kifejezés benne van. A funkciók közül még a előnézet gomb az, amit javaslok használni. Ha föltöltöttünk egy képet, vagy módosítottunk egyet, és itt most megint listanézetre állítom, tehát az újonnan létrehozott itt van, ugye kitöröltem belőle a számokat. A Preview gomb megnyomásával a 100%-os méretben fogjuk látni a képet, még hogyha az előzőnél fogom megtenni ezt a gombnyomást, akkor lehet látni, hogy ez egy átméretezett, nagyon nagy méretű kép. Másik funkció, amit javaslok használni, a link mutatása. A link mutatása gombnyomásra meg fog jelenni az az útvonal, amin egyébként elérhető a kép, hogyha ezt kimásolom, és beteszem az oldal URL-je után, akkor gyakorlatilag közvetlenül magát a képet meg lehet jeleníteni. Ez a
valódi elérési útvonala a képnek. Hogyha a tartalom szerkesztésben nézünk bele, akkor itt ez a domainnév után található útvonal megjelenik. Tehát ezért van az, hogyha bár akár a nevét megváltoztatom, akár a mappáját, amiben el van helyezve, akkor a kép a későbbiekben nem fog megjelenni. Ezért figyeljünk rá, és csak úgy ne nevezzünk át mappát vagy képet, ha már használatban van.